Önök az Ismerjük meg egymást televíziók határok nélkül című Európai Uniós műsor 26. adását látják. Az ukrajnai Tisza 1 televízió, a szlovák TV Zemplén és a magyar Zemplén televízió együttműködésében. Jó estét kívánok mindenkinek! A határon túl műsorcsere az Európai Unió támogatásával valósul meg a Magyarország-Szlovákia-Románia-Ukrajna együttműködési program keretében. Ma három összeállítást láthatnak a három országból a három televízió készítésében. Ukrajnából két összeállítás érkezett Szerednyéről és a Kárpátaljai Nemzetiségek napjairól. Szlovákiából a szokásos rövid híreket láthatják, az ublankai folklorcsoportról, az ördögvágási nőnapról, a Szobránci Egészségfórumról és a Homonna és a horvát Szibenyik testvérvárosi együttműködéséről. A Zemplén Televízió hegyköz kincsestáráról, Fűzérről készített filmet. Kedves nézők, ennyit előzetesként, most pedig nézzük a Tisza 1 Televízió kisfilmjeit. Ezúttal az Ungvár és Munkács között található Szerednye nagyközségbe látogatunk el. A település neve magyarra fordítva közepet jelent. Azért nevezik így, mert a Kárpátalja két legnagyobb városát összekötő főút mentén félúton fekszik. A települést valamikor az 1100-as évek elején építették a templomosok. 1526-ban a Dobó család szerezte meg, és itt hunyt el 1557-ben a törökverő egri hős Dobó István. 1805-ben néhány napig Szerednyén őrizték a magyar szent koronát, miközben Napóleon elől Munkácsra menekítették. E híres bortermő központ 4200 lakosának negyede magyar, de jelentős számban élnek itt szlovákok is. На півдорозі з Ужгорода в Мукачево чи навпаки, з Мукачева в Ужгород, можна побачити красномовний вказівник – Середнє. Свого часу це поселення вважалося одним із найбільших сіл у Закарпатті, а у 14 столітті взагалі отримало привілегії міста. Та у наш час Середнє містом не величається, але й селом воно не стало, а витримало золоту середину і сьогодні має статус селища міського типу. Щодо походження назви села, то існує кілька варіантів. Один із них розповідає про те, що перші поселенці дуже довго вибирали місце для своїх будинків і нарешті зупинилися посередині до того вибраних ділянок. Хтось переконаний у тому, що в усьому винна географія, адже село розташоване рівно посередині долини. А прихильники третьої теорії розказують, що село, яке розташувалося між Ужгородом і Мукачевом, інакше ніж Середнє, зватися й не могло. Дев'ята ранку – звичайний будній день. Життя у центрі Середнього вирує наповну. Та варто пройти трохи далі і звернути у непримітну вулицю, і ви опинитеся у зовсім іншій атмосфері. А трохи згодом дорога від центру Середнього виведе вас до місцевого рибника. У 53-му році, коли була така петрічка нагодувати населення своєю рибою. От тоді були построєні цей рибник, то в 53-му році Андріївський, Андрашовця. І після того у Коропі, то біля Дубрівки. Ну, і розвели рибу. 20 років розводили, риба була тоді своєї доста. План п'ятирічки виконали, риби наїлися до схочу,
і ставок занедбали. Це зараз тут можна побачити під тонким весняним льодом величезне плесо майже на 5 гектарів. А не так давно на цьому місці був лише натяк на ставок. Десь 2006-2007 ми витягнули вже всі в місті працювати, запустили риби, десь більше півтори тони. Ну і тостолоба білого амура, вона його виїла, цей весь шумник. Взятися до улюбленої справи місцеві риболови зможуть ще не скоро. Аж на початку літа, після нересту, дозволять витягати вудки і спінінги. Зараз можна тільки тішитися згадкою про найкращі трофеї. Одна риба 2 роки тому, 9 кілограм 800, і вона тут в озері осталася, я її відпустив. Аби не сидіти без роботи, чимало місцевих рибалок у відповідні сезони перекваліфіковуються у мисливців. У лісах за селом є чимало живності. Косуля, кабан, заєць, фазан, куріпатка, лисиця. Та й все. Василь Сідак теж виходив іноді на полювання, але шукав не здобичі, а сюжету для своїх робіт. Середнянський різьбяр на дереві пише історію селища і всього Закарпаття. Чимало образів і сюжетів взято із життя. Мене кликали, знаєте, у різні місця працювати, і в Словакію, і це у Берегово там. Теж сувенірні цеха були, то треба було працювати. Ну, я не пішов, бо місця не любили, знаєте. Пан Василь родом із Воловецького села Жденіїво, а його дружина, пані Анна, народилася і виросла у сусідньому селі Гайдош. Після весілля молода пара оселилася тут, у середньому. Ми чомусь тягнулися більш до міста, до роботи, до освіти, дітей. Ну, у місті чоловік не захотів. Та не місто, а селище судилося прославити Василю Сідаку. Заслуженого майстра народної творчості України знають далеко за межами середнього. Рекламу селу вже кілька століть робить і старий замок, точніше, його руїни. Одна із найвідоміших легенд про середнянський замок розповідає, що колись його побудували тамплієри. І навіть зараз є люди, які вірять у те, що десь поряд заховані скарби загадкового ордену. От тільки відшукати їх так ніхто й не зумів. Сьогоднішні рицарі із майбутніми дамами сердець облюбували це місце для дитячих забав. Замок вже старий. Коли ми були на вулиці, гралися. І тут далеко камінь випали, ще там під моїм братом були там, але стояли змія коло того, коло лавочки, а там ми чуємо, щось копало з замка, а ми прийшли, а тут камінь випав великий. Ще вцілілий замок поспішають побачити туристи.
До них у селі уже звикли, і коли бачать приїжджих, відразу розказують про місцеву історичну гордість. Дуже часто приїжджають туристи з цілої області, навіть із були недавно із Угорщини, потім якісь такі, що тут і знайомі були, так що ми їх тут і угощали. Сусідство із замком тутешнім людям не заважає. Окремі середнянці від цього отримали свій хосен. Були часи такі при Радянському Союзі, що з того замку побудували і одну там школу, і другу, і забирали каміння, щоб розбирали то все. Ну це по розказам, я не знаю точно, я не бачу. Завдяки замку, точніше його власникам, середнє отримало ще один історичний спадок – підвали. Видовбали ці лабіринти ще у 15 столітті полонені турки. Якби їх скласти в одну лінію, вийшло б 4,5 кілометри. Зараз для зберігання вина використовують лише половину підземних коридорів. По сьогоднішній день в нашому підвалі є біля 12 стін, які замуровані. А що за ними, ми й не знаємо. Це все покрито тайнами. Яка б температура не була назовні, тут під землею зберігається стабільно 12 градусів тепла. Це ідеальне середовище для зберігання хмільного напою. У такій дубовій бочці з людський зріст поміщається 4377 літрів вина. Такі бочки виготовляють назовні, потім їх розбирають, окремі деталі заносять всередину і тут на місці збирають заново, залишаючи бочку стаціонарною у підвалі. Якщо ж ви захочете її помити і почистити, маєте звільнити від вина, відкриваєте люк і залазите всередину. Інтернетом гуляє інформація про те, що ЮНЕСКО включило середнянські підвали у десятку кращих винних підвалів Європи. Та місцеві екскурсоводи ніяких документів, які підтверджують це, не бачили. Тому цей факт у своїй розповіді не включають. Але можуть легко підказати, як зорієнтуватися у підземному місті. Це ж була власність, частна власність. І от наші вулиці по сьогоднішній день мають назви. Це фамілії тих власників, які були до радянської влади. І от ми зараз от прийшлися, це вулиця називається Арвайка, був такий хазяїн Арвай. Із Кріцканя, Карічаненка, Дикунка, Шагіка. Ну і виходить, вроді би, маленький городок своїми вулицями. І так ми орієнтуємося. Був період, коли екскурсії у підвали не проводили. Сюди пускали лише перших осіб держави, важливих гостей з-за кордону, космонавтів, спортсменів, визначних діячів. У середнянських підвалах є два дегустаційні зали. Цей, зокрема, називають історичним, тому що саме в цьому місті куштували закарпатське вино відомі постаті історії. Зокрема, на цьому місці колись сидів сам Брежнєв. Високопосадовці вином ласували охоче, але вберегти закарпатські виноградники від Горбачовської антиалкогольної кампанії не зуміли. У середньому, як ніде інде, чудово знають, чим аукнулася боротьба з алкоголізмом місцевим виноробам. В нас на той час було 1200 гектарів плодоносящих виноградників, а на сьогоднішній день всього 250 гектарів. Були такі унікальні сорта винограду, як фурмінт, липовина, гарс-левр'ю, які вже їх немає, їх вже не встановити. Та виноградна лоза у середньому, як і в довколишніх селах, залишається у пошані. Майже у кожному дворі є лугош – спеціальна конструкція, на яку й плететься виноград. І хоча вирощують місцеві в основному ізабелу – невибагливий сорт винограду, проте всі мають вдома власний іскристий напій. Саме з обрізанням виноградної лози у середнє приходить весна. Через кілька тижнів селяни почнуть впорядковувати свої городи і поля, і життя тут закипить з подвійною силою. Thank you.
Második műsorunkban Ukrajnából a Kárpátalján élő nemzetiségek mindennapjairól láthatnak hírösszeállítást. Пізнаймо один одного. Телебачення без кордонів. Під такою назвою з квітня 2012 року реалізовується медіапроект, головним партнером якого є Zemplén телебачення, за участі українського телеканалу ТИСА-1 та словацького телебачення Zemplén в рамках програми співробітництва Угорщини, Словаччини, Румунії та України. Проєкт, що успішно діяв протягом року, підходив до свого завершення. 20 березня відбулася заключна медіаконференція проєкту. Її головною темою були проблеми місцевого та регіонального телебачення і майбутня співпраці з огляду на перехід до цифрового телебачення. 12 березня в Ужгороді закарпатський гурт «Рокеш» презентував свій новий кліп на пісню «Співаночка». Першу частину відео знімали під час концерту, що проходив у грудні в одному з нічних клубів Ужгорода. Другу частину дозняли уже у Львові. Оператором кліпу став Ярослав Мончак, а всі інші функції взяв на себе сам гурт. У якості режисера себе спробувала менеджер гурту Ірина Янцо. Цей кліп для музикантів уже сьомий і перший у новому альбомі. 15 березня «Рокеш» презентував кліп у Львові і вже почав роботу над новим, третім альбомом. Буковинський священник румун Михайло Жар – найвідоміший багатодітний батько в Україні. Святий отець має 3 власних дітей, 400 під опікою, які залишилися без батьківської опіки. Він справді їхній батько. Мабуть, саме обездолене дитинство і стало справжнім невичерпним джерелом співчуття священика. У дитинстві він залишився сиротою, бідував. Усі його нинішні вихованці, від немовлят до вже дорослих хлопців і дівчат, живуть в унікальному дитячому комплексі з найкращими умовами. Отець Михаїл бачить вирішення проблем сирітства в Україні не в створенні притулків, а в тому, щоб українські сім'ї не боялися усиновлювати нездолених дітей і усвідомили, скільки щастя приносять діти і яке це благо для їх душі. Szlovákiai első összeállításunk az Ublanka Folklor csoportról szól. Ez a népi hagyományőrző együttes az idén ünnepli megalakulásának 40. évfordulóját. Aj malé prihraničné dedinky, ako je Ubľa, sa môžu píšiť vlastnou folklórnou skupinou. Ubľanka oslavuje 40 rokov a pri tejto príležitosti pokrstili svoje prvé CD. V roku 1973 založili zamestnanci štátneho majetku a miestnej inteligencie v obci Ubľa v okrese Snina tanečnú a spevácku folklórnu skupinu. Počas 40 rokov fungovali bez prestávky, preto vznikla iniciatíva osláviť 40-ku veľkolepo nahraním CD a jeho krstom. Mala som taký pocit, že si zaslúžia, aby mali aspoň jedno CDčko, aby tie piesne, ktoré spievajú, boli zachytené na tom CDčku už na večné veky. Takže chcela som im proste vzdať takú úctu za tú 40-ročnú prácu. Na vzniku CDčka sa okrem samotnej folklórnej skupiny podieľalo viacero ľudí. Starostka obce, šéf folklórneho súboru Chemlon Humenné Miroslav Kerekanič, dlhoročný pracovník podukliánskeho umeleckého ľudového súboru Vladimír Ľubimov, či šéf regionálnych folklórnych súťaží pán Haščák. Na CDčku pracovali približne 3 mesiace. Nachádza sa na ňom 20 pesničiek. V našom repertoári sú співанки, наші руснацькі співанки, судді українські співанки, заспіваємо і словенські співанки. CDčko folklórnej skupiny Ubľanka pokrstili 3 vodami. Vodou z brusného potoka, ktorý zabezpečuje vodu v obci. Vodou z Ubľanky a stežny, ktorá tadiaľ preteká. Ja si cením, že ľudia z dedín pokračujú v tom, čo tu bolo. Nadvezujú na tie tradície, ktoré tu boli a kde sa spevom ľudia vyjadrovali možno viac ako textom. Tak to bola otázka niekoľkých mesiacov na príprave tohoto projektu materiálu hudobného. Bolo to viac potešenia ako trapenia. Krst CDčka si nenechala ujsť ani pani Anna Lesová, ktorá stála pri vzniku folklórnej skupiny po boku svojho manžela, zakladateľa Ubľanky. Čo by váš manžel povedal na to, že vyšlo CDčko pri tejto príležitosti, že už 40 rokov fungujete? Veľmi by bol spokojný a veľmi by bol natešený, že mohol dokázať to, že Ubľanská folklórna skupina má svoje CDčko a na nej všetké
piesne pekné. Aká pesnička sa vám najviac páči, keď ste počuli to CDčko? Mne sa páčia všetky naše pesničky. Nemám rozdielu. Ženy z Ubľanky spievajú o zvykoch, o svadbe aj o všetkých ročných obdobiach. Odzrkadľujú tradície, ktoré si aj prostredníctvom týchto piesní budú udržiavať ďalšie generácie. Zuble pre televíziu Zemplín, Anna Činčárová. A szobranc melletti ördögvágáson is megünnepelték a Nemzetközi Nőnapot. A hölgyek a virágcsokrokon túl rendhagyó ajándékban is részesültek. Tiszteletükre fellépett a legendás Hurrikán együttes. Medzinárodný deň žien si pripomenuli aj v obci Porúbka pri Sobranciach. Tunajšie ženy dostali k sviatku okrem kvetinky aj v skutku netradičný darček. O ten sa postarala hudobná skupina Hurrikán. Všetci dnes usnevom kráčajú, blíži sa čas. Mladosť. Sme sa vrátili trošku do mladosti. Aj mne hrdlo zvierajú spomienok lavíny. Krásne im ďakujem. To bolo také trošku inakšie, lebo človek bol mladší aj mal by inakšie zaujmy, ale vždy to bolo dobre, keď zahrali, že sa človek zabavil. Chodili sme do Konkoviec, tam sme sa zabavali, potom sme išli, jak muzikanti hovorili, do Očka, do Sobraniec, do Morského oka, tam bola ďalšia zabava. MDŽ oslavovali v Porúbke po dlhých rokoch poprvýkrát. Vlastne raz za rok nejaký pekný sviatok máme. Rádi sme, že sme nás za to obnovili, to sviatok, nie, lebo zanechali nie toto, bol deň matiek, nie, a teraz lepšie, že obnovili toto, bo každá žena je nie žena, a matka nie každá môže byť. Som rád, že sme to mohli urobiť so skupinou Hurrikán, lebo majú krásne pesničky, dúfam, že sa páčili aj našim občanom, aj našim ženám. Big Beatová legenda zo Zemplína sa na koncertné pódia vrátila asi pred dvoma rokmi. V Porúbke zahrala svoj nový hudobný program. Novinkou bolo aj prevedenie, v akom svoje skladby publiku ponúkla. Viem, že utekáš, ja pôjdem stále za tebou. Dali sme tomu názov, že Unplugged Acoustic Sound. Lebo bolo to viac menej akustické. Keď sme to robili, tak sme sa snažili držať tých starých klasických aranžmánov. Mne sa lepšie hrá ako klasika, gitara, efekty, to čo k tomu ide, a toto je iba čistá gitarka. Ale som rád, že sme urobili aj takýto program. Kapela má program doslova nabitý hitmi, ktoré poznajú tisícky jej skalných fanúšikov. A keďže muzikanti majú stále dostatok tvorivého potenciálu, do playlistu pridávajú aj nové pesničky. V tomto programe bola úplne jedna premiérová. Má takýto názov, že nemám toho veľa. Ja nemám toho veľa, len pár priateľov, čo mám, nesklamú. Majú veľmi precítené takto akože pesničky, že aj textami, aj hudbou. Mne sa to veľmi páčilo. Členovia skupiny Hurrikán kedysi hrávali kvôli tomu, aby si splnili svoje muzikantské sny. A bez preháňania môžeme povedať, že sa im z veľkej časti aj naplnili. Zažili vypredané sály, vydali vlastný hudobný album a popri tom všetkom zostali nohami pevne na zemi. Po rokoch má pre nich spoločné muzicírovanie v kapele úplne iný význam. Vlastne vychutnať sa aj to, že môžeme byť spolu, že sa môžeme stretnúť, zahrať si, tvoriť, robiť. Dneska nás nič netlačí. Ja mám rád týchto ľudí a mám rád, by som povedal, všetkých ľudí a robím to pre nich. Dôležité je, že sa niekto v tej skladbe nájde. To je veľmi dôležitá vec, pretože mal som možnosť stretnúť kamaráta Strebišova. On počul jednu skladbu a hovorí, vieš čo, ty si opísal môj príbeh. Nový Unplugged program pozostávajúci z necelej 20-ky pesničiek odohrá kapela počas tohto roka na pripravovaných vystúpeniach. Ak chcete zažiť Hurrikán naživo, sledujte kultúrne pozvánky vo svojom okolí alebo internetovú stránku skupiny. A nem hízleló édességekről, a kortól független női szépségről és a szexepírről esett szó a szobránci eseményen, ahová a nőket várták a városvezetői.
Popoludne v Sobranciach patrilo ženám každého veku. O šťastí, kráse a prestíži im prednášala Ema Tekeliová. Takmer 100 žien vítal primátor mesta, ktorý každej dáme daroval žltý tulipán a poprial všetko najlepšie. Ako sám povedal, celý večer sa niesol v duchu poďakovať všetkým ženám za to, čo robia počas života a ako dokážu dávať a vytvárať úsmev aj v zložitých životných situáciách. Dnešný večer bol pre ženy hlavne z mojej strany poďakovaním za to všetko, čo nám tie ženy vlastne v podstate vytvárajú a dávajú. Som rád, že prijala pozvanie pani Tekeliová, pani Bunčáková i cukrárky a myslím, že zloženie dnešného večera, čo sa týka určitého spôsobu, čo naše ženy mohli vidieť. Myslím, že to bolo niečo krásne, podnetné, povzbudujúce a oni musia posúdiť. Podľa mňa to bol veľmi príjemný večer. Najviac očakávanou osobou večera bola Ema Tekeliová. Modelka, hlásateľka, scenáristka či spisovateľka. Ženám rozprávala o svojich zážitkoch zo showbiznisu, ako aj o kráse, móde a zdraví. Na podujatí predstavila svoje 3 úspešné knihy, ktoré sa venujú napríklad sladkostiam, od ktorých sa nepriberá, ako byť sexy v každom veku a v závere si spolu všetky dámy vyskúšali tvárovú gymnastiku. Kniha Ženy nebláznite, vek je len číslo, ktorá získala už za predaj zlatú knihu, má získať platinovú. A to je vlastne taká úplne čerstvá novinka a tomu sa veľmi teším, lebo myslím si, že ženy treba povzbudzovať, aby neprepadali panike veku. Moja najnovšia kniha Dámy koniec s trapasom. Je to knižka o tom, že móda nás valcuje a my jej podliehame a my jej veríme. Ona je potvora, ona to na nás hrá všetkými farbami a všetkými spôsobmi. A to len preto, aby nám vytiahla korunky z peňaženky. Po prednáške sa mohli dámy aj osobne porozprávať s Emou Tekeliovou, zakúpiť si jej knihu a vyčkať v dlhom rade na autogramiádu. No a aký by to bol večer, keby na ňom chýbali sladkosti? Po prednáške o sladkostiach a chudnutí len málo ktorá žena odolala sladkej torte, ktorú pripravili sladkí anieli. Skupina cukrárok, ktorá pečie torty zo svojich vlastných finančných zdrojov, aby potešili ľudí zdravotne postihnutých alebo sa nachádzajúcich v ťažkých životných situáciách. Torta je veľká, spodný korpus 35x35 cm. Ďalšie bol kruh, ten bol s priemerom 28 cm. A ďalej bola šperkovnica s priemerom asi 16 a na tom bolo veko. Pekné, vyzdobené. Ďalej išli kvety, to veko bolo akože pootvorené a kvety išli s vodopádom až dole a končil ten vodopád 3D kabelkou, stopankou. Večer sa niesol v znamení dobrej nálady, sladkostí, rozprávania a každá žena si odniesla pekné zážitky a tie najlepšie rady od Emy Tekeliovej. Pani Tekeliová bola super baba. Ema je úžasná a v skutočnosti vyzerá oveľa mladšie ako na televíznej obrazovke. Pre televíziu Zemplín Simona Inkabová. Testvérvárosi egyezményt írt alá Homonna a horvát Szibenik városával. Következő tudósításunk erről az eseményről ad helyszíni beszámolót. Humenskí poslanci prednedávnom schválili návrhy zmluv o partnerskej spolupráci medzi mestom Humene a francúzskym mestom Darney a tiež chorvátskym mestom Šibenik. Doteraz má centrum Horného Zemplína podpísané partnerské zmluvy s týmito mestami Sanok, Třebíč, Perečín, Jaroslav, Matesálka, Přemysl a Mukačevo. Treba dodať, že Chorvátsko sa už onedlho stane 28. členom Európskej únie a pre Slovensko a rovnako aj pre región Zemplín to môže znamenať aj široké možnosti spolupráce v oblasti hospodárstva, kultúry, umenia a predovšetkým podnikateľskej kooperácie. Predovšetkým o tom, ako naplniť tieto ciele, sa zaujímala štvorčlenná delegácia spomínaného chorvátskeho mesta Šibenik, vedená primátorom Ante Županovičom, ktorá v závere februára pricestovala na pozvanie primátorky Jany Vaľovej. Ale dôvodov, prečo sa obaja najvyšší predstavitelia spomínaných mestských samospráv stretli, bolo niekoľko. Hlavným a oficiálnym bolo podpísanie vyhlásenia o partnerskej spolupráci. Obaja primátori ho podpísali pred začiatkom tlačovej konferencie v stredu 27. februára za účasti členov delegácií Humeného a Šibenika. Pri tejto príležitosti hlavná koordinátorka mesta Šibenik pre zahraničnú spoluprácu Mirjana Žurič odovzdala oficiálne pozvanie ich mesta na 52. ročník Medzinárodného detského festivalu pre folklórny súbor Chemlon.
Hlavným cieľom festivalu, ktorý podporuje aj UNICEF, je podnecovanie detskej kreatívnosti vo všetkých formách umenia. Ako ďalej informovala Ivana Bujas-Rupič, vedúca kancelárie primátora a koordinátorka projektov Európskej únie, samospráva Šibenika má záujem o rozšírenie spolupráce s mestom Humenné v oblasti kultúry a umenia, ale rovnako aj v oblasti hospodárstva, školstva, podnikateľských možností a ďalších aktivít, ktoré budú podporované aj Európskou úniou. Zástupcovia humenskej samosprávy pripravili pre hostí podrobnú prezentáciu o doterajších projektoch, ktoré sa v Humennom podarilo zrealizovať aj s finančnou podporou Európskej únie. Ako sa vyjadrila primátorka Jana Vaľová, prvoradým záujmom domácej samosprávy v oblasti medzinárodnej spolupráce zostáva vytvárať všestranné podmienky pre vzájomné spoznávanie medzi Humenčanmi a obyvateľmi partnerských miest. A praktickým dôkazom toho sú desiatky medzinárodných a hlavne úspešných projektov. Mai műsorunk végén a Zemplén Televízió Hegyközkincsestára című fűzéről készített filmjét láthatják. Ez a zempléni hegyek között megbúvó település jelentős szerepet tölt be a térség életében. Múltja a középkorra nyúlik vissza. Égköve a falu fölé koronaként emelkedő vár. A várhegyet páratlan növény összetétele miatt 1941-ben világvédetté nyilvánították. Fűzér vonzerejét a gazdag, ma is élő hagyományok növelik. Filmünkben bemutatjuk azokat a természeti, építészeti és kulturális örökségeket, melyek vonzó turisztikai célponttá tették a települést. A települést körülölelő hegyek, erdők, a gazdag növény és állatvilág, a nagy milic és a falu fölé koronaként emelkedő vár adja Füzér egyedi szépségét. A füzéri várhegy Magyarország 7 természeti csodájának egyike. Nyilvánították természetvédelmi területté a Füzéri Várhegyet. A páratlan növény összetétele véget. Ez Magyarországon az elsők között történt. Erdészeti kezdeményezésre történt ez a minősítés. És a 3 évvel ezelőtt egy internetes szavazás kapcsán Magyarország 7 természeti csodájává került be a Füzéri Várhegy, mint a Zemplén egyik legértékesebb fokozottan védett területe. A füzéri várat valószínűleg az Aba nemzetség egyik tagja építtette. Első okleveles említése 1264-ből való. Többször királyi birtok volt, majd a Perényi család tulajdonába került. 1526-ban Perényi Péter koronaőr, Szapolyai János koronázása után a koronát egy évig Füzéren rejtegette. A 16. században földesurai a harcászati elveknek megfelelően megerődítették. Utolsó zálogbirtokosa Bónis Ferenc volt. Füzérvárát a kassai generális gyújtatta fel, hogy ne szolgálhasson a felkelők menedék helyéül. Így nézhetett ki a füzéri vár az 1670-es években, és néhány éven belül visszakaphatja akkori formáját, hiszen hamarosan megkezdődik a felsővár részleges helyreállítása. A rekonstruált épületbe tervezett kiállítások közül kiemelkedik a vár kincstári funkcióját, az építés történetét, a Perényi családhoz fűződő történeti eseményeket bemutató tárlat, valamint a magyar szent királyi korona őrzésének bemutatása, a nemzeti korona őrzési emlékhely kialakítása. Az elődeink előkészítő munkáját kellett befejezzük. 1910-ben a füzéri erdőgondnok már kezdeményezte a füzéri vár helyreállítását, hogy ez a községnek az óhaja. Lux Kálmánék megtervezték az első helyreállítási fázisokat. A Károlyi család, Gróf Károlyi család 1930-as években megóvta a várkápolnát és a kaputornyot az összeomlástól. Hát 45 utáni időkben szünetelt a várral való foglalatoskodás, tehát a múltat végképp eltörölni gondolata volt elsődleges, és 1977-ben kezdődött el a Feld István által
Juan Cabello által kezdett régészeti feltárás, amely egy év után meg is szakadt sajnos, mert a helyreállítási folyamatok kellett volna, hogy folytassák. 1990-ben megalakult önkormányzatunk, megépítetett egy kötélpályafelvonót, és hát azóta folyamatosak a feltárások, a művészettörténeti, régészeti, építészettörténeti kutatások, levéltári kutatások, amelyek alapján több kisebb fázisban is már elindult a helyreállítás, és most érkeztünk oda, hogy a engedélyes tervek, végleges állapotot megcélzó tanulmánytervek rendelkezésre állnak, és ezt a magyar kormány is támogatta. Füzérvára évente több alkalommal is megtelik élettel, és igazi középkori forgatag fogadja a látogatót. Húsvét vasárnapján a tavaszi várkapu tárogató, pünkösd vasárnapján a pünkösdi mulatság, augusztus 20-a környékén a várnap csalogatja a vendéget. Haditornák, reneszánsz táncok, solymász bemutatók ápráztatja el ilyenkor a közönséget. A bátrabbak akár kardot is ragadhatnak, és megvívhatnak a vár legerősebb katonájával. A kicsik kipróbálhatják azokat a játékokat is, amelyekkel egykor játszottak a gyerekek. A középkori ruhapróbának köszönhetően, ha csak egy rövid időre is, bárki várúrrá vagy várúrnővé válhat. A település központjában kialakított Nagy Milic Naturpark látogatóközpont és várgondnokság épületébe betérő turista, amellett, hogy információt kap a térség turisztikai programjairól, látnivalóiról, gyalogos és kerékpáros túraútvonalairól, rekonstrukciós animációs filmek megtekintésével kaphat hiteles képet arról, hogy miért választotta Perényi Péter egykor a Magyar Szent Korona őrzésének helyéül a Füzéri Vár kincstárát. A kiállítást a várban fellelt leletek gazdagítják. A látogató ízelítőt kaphat a Nagy Milic túloldalán álló Szalánci vár történelméből, megismerheti a Felső Magyarországi Várak Egyesületének tagjait, valamint Füzér épített természeti és kulturális örökségét. A látogatókat Perényi Péter viasz szobra fogadja, és meséli el családjának történetét. A másik helyiségünkben kapott helyet Sudik Nándor füzéri erdész hagyatéka, melyben fényképeket és használati tárgyakat mutatunk be. Az épületbe látogató turisták érintőképernyős monitorokon tekinthetik meg a Füzéri Várról készült rekonstrukciós animációs filmeket, melyek bemutatják a Füzéri Várat az Árpád-korban, illetve az 1600-as évek közepén. Így a látogató elképzelheti, milyen is volt valójában a vár. Füzér történetét, a füzériek életét mutatja be a helytörténeti és hadtörténeti kör kiállítása. Az egykori Dezsőfi kúria ma a település plébániája. A kúria egykori istállójából az 1970-es években téli kápolnát alakítottak ki, majd egy idei kézműves műhelyként működött. Mostani funkcióját egy felújításnak és átalakításnak köszönhetően kapta meg. Amikor bejövünk, akkor barokk misaruhákat találhatunk, amit a környékbeli filiákból szedtem össze. Ez templomtakarításból, sekrestye takarításból, holuházi plébánia takarításból, lomolásból állt, és amit úgy gondoltam, hogy értékes és érdemes megmutatni a nyilvánosságnak, azt áthozom Füzérre, és itt kiállítom. Így kerültek ide ezek a miseruhák. A többi kiállítási darab azokból a régi imakönyvekből áll össze, amelyek a monarchia korából származnak, és ahogy már említettem, különböző idősebb emberektől, hívektől kaptam meg, hogy úgymond megőrzésre vegyem át. És a monumentálisabb része a téli kápolnának, ami a teljes falfelület előtti részt elfoglalja, az az ácspüspök hagyatéka, amelyet a még élő két húga bocsátott a rendelkezésemre. Az épület felső szintjén a katonai emléktárgyakat bemutató tárlat látható. Ezeket a fotókat, tárgyakat a falubeliektől gyűjtötte össze a helytörténeti és hadtörténeti kör. A plébánia szomszédságában, szintén a falu központjában áll a római katolikus templom, amely a 13. században román stílusban épült, s melyet Szent István tiszteletére szenteltek. Tornya és szentélyének mai formája 1808-ban készült el. A templom 1998-as felújítása során románkori festmények és egy románkori ajtó is napvilágra került. Jelentős értéket képviselnek Petrasovszki Manó falfestményei, amelyek szorosan kötődnek Füzér történelméhez. A képek megörökítik a Szent Korona 1526-27-es füzéri őrzését,
de az 1676-ban elfogott és Egerfarmason kivégzett Csepellényi György vértanúságának is örök emléket állítanak. A füzéri református templomot 1785-ben építették, és a mai napig a helyi református közösség istentiszteleteinek helyszíne. Az egyszerű épület legfőbb értékét a növényi és geometrikus mintákkal díszített, 1832-ben készült festett fa mennyezet jelenti. A füzéri várra vezető út mellett található tájház 1879-ben épült, erről tanúskodik a mestergerendába vésett évszám. A hegyközre jellemző építészeti elemeket tükrözi, a sárba rakott kőfal, a döngölt agyagpadló, a fal védelmére épült tűz és a kontyolt zsúbfedeles tető. A berendezési tárgyak, amelyek a füzéri lakosoktól származnak, ma nagy kulturális és eszmei értéket képviselnek. A 19. századból származó tulipános ládák, a tükröskép, a festett karosláda, a bölcső, a szentképek, a kézzel festett tányérok és a különböző használati eszközök között a látogató megismerkedhet a paraszti élet viszontagságaival és szépségeivel. A meglévő turisztikai vonzerőt az érintetlen természeti értékek mellett a gazdag élő hagyományok jelentősen emelik. A galáris amatőr színjátszó csoportot lelkes helybéli fiatalok alkotják, akik eltökélték, hogy ápolják a népi hagyományokat, a falu kulturális örökségét. A népies motívum már a csoport névválasztásában is megjelenik. A galáris ugyanis nem más, mint a gyöngyből kirakott nyaklánc őse. Az ékszeren díszelgő szemek szimbolizálják a tagokat, akiknek együttes munkája adja a kulturális értéket. A csoport elsősorban a paraszt komédiákat és a humoros történeteket kedveli, amelyeket szívesen oszt meg a közönséggel. A füzéri templom toronyai, de messzire látszik. A füzéri pávakör a népdalokat őrzi, immár 35 éve. A négy száraz maring lehajlik. A pávakör 1977-ben, ezelőtt 35 évvel alakult meg, Ács püspök úr kezdeményezésére a helyi hagyományos gyűjtések, népdalokat gyűjtöttek, valamint az egyházi énekeket is együtt. Először talán egyházinak indult, és az követően lett világi. 32 fővel volt, és általában fizikai munkások. A pávakör taglétszáma ugyan már a kissé megfogyatkozott, de még mindig élnek Füzéren nótázni, énekelni szerető emberek. Ők őrzik és örökítik tovább Füzér népdalkincsét. Maradjunk még néhány percig a dalok birodalmában. A pávakör mellett működik a Csepellényi György ifjúsági énekkar, amelynek tagjai Isten dicsőségét hirdetik énekszóval. A Csepelényi Ifjúsági Énekar 2003-ban alakult énekelni szerető fiatalokból, illetve fiatal édesanyákból. Hetente egyszer járunk össze próbálni, ilyenkor egy-két órát éneklünk és imádkozunk együtt. Énekünkkel szeretnénk dicsőíteni az Urat, és bízunk benne, hogy általa minél több ember szívét tudjuk megnyitni a Jóisten felé. A füzéri helytörténeti és hadtörténeti kör az emléktárgyak gyűjtése és bemutatása mellett fontos feladatot vállal a katonai hagyományok őrzésében is. Katonai hagyományőrzés korszak az 1939, ahogy rajtam is és a katonatársaimon is látható, ez az egyenruházat, ez a határvadász egyenruha, a Magyar Királyi Honvédség egyenruhája. Ez már nem áleógalléros, mint az első világháborúban, és ez a bizonyos kis turul jelzés mutatja azt, hogy határvadászok vagyunk. A felszerelésünk az teljes mértékben a korabeli leírások alapján készül el. Tavaly decemberben a saját
rendezvényeinken, a falu saját rendezvényein díszelegni tudtunk. Ez éven részt vettünk a Donni emléktúrán, több helyszínen díszelegtünk, és a nyár folyamán a honvédség keretéből egy kisebb katonai kiképzést is kaptunk. Miután a füzéri vár fénykora a 15.-16. században volt, ekkor érte el mostani legkiterjedtebb állapotát, illetve ekkor volt a legnagyobb őrsége is. Így ezt a korszakot jeleníti meg a Füzéri Várvédő Egyesület haditorna és reneszánsz tánc bemutatókkal. A csapatot helyi és környékbeli fiatalok alkotják. Segítettek nekünk más hagyományőrző csapatok, illetve saját magunk is készítettünk felszereléseket, minták alapján, könyvekből, illetve leginkább más hagyományőrző csapatok viselete alapján. Számos kovács, szabó és varó kézműves állt szolgálatunkra, és így érte el végül is a mostani felszerelésünk a legnagyobb kiterjedését. Ruhapróbákkal tudunk kiállni most már, illetve fegyverbemutatókkal, mert felszerelésünk adott rá. A legutolsó szerzeményünk két szakállas puska volt, ami végül is betetőzi a felszerelésünknek a tárházát. Füzér mindenkit vár, és mindenkit hazavár. Ezt bizonyítja az évente megrendezett füzéri kötődésűek találkozója. És ahogyan ők fogalmaztak, hazaérve még a csillagok is közelebb kerülnek a földhöz. Füzérben azt a csodát szerettem, ami az én gyerekkoromat jelenti. 14 éves koromig éltem itt, rengeteg csodálatos gyerekkorunk volt, rengeteget játszottunk olyan helyeken, amiket a mai gyerekek el se tudnak képzelni. A most gyönyörű szép várnak akkori romos részein olyan helyeket fedeztünk fel, ahova most felnőtt fejjel vissza sem mernék menni. Hát ennyit a tájról, mert hogy a táj az valami csodálatos, és az emberek. Tehát amikor ide hazajövök, akkor érzem azt, hogy itthon vagyok. Magyarországon is itthon vagyok, de ez a falu az otthonom, ahol örülök annak, hogy jön a Márta néni, és megsimogat, és megkérdezi, hogy hogy vagy Ágikám. Még így ilyen sok-sok év után is. Füzérvezetőit és lakóit egy cél vezet. A település folyamatos fejlesztése mellett megőrizni a páratlan természeti környezetet. A táj értékei, a védett természeti értékek, a tájból lévő gazdálkodás, erdőgazdálkodás, mezőgazdálkodás, állattartás lehetőségeit kellene jobban kihasználjuk és gazdálkodjunk vele úgy, hogy megőrizzük az értékeket, és ezen értékeket bemutatva az ide látogatók részére a helyieknek ebből megélhetést, jövedelmet, munkahelyet tudjunk teremteni. Ezen a programom a Nagymilic hegycsúcs, amely Zemplén legmagasabb hegycsúcsa, erről elnevezett Nagymilic Naturpark programunkat hajtjuk végre a jelen időszakban is, tehát több kerékpárút fejlesztésünk van folyamatban, túraútvonalakat jelölünk, bútorozunk be. A kék túraútvonalnak szeretnénk egy nagymilici kilátót építeni, ugyanis itt van a kiinduló és végpontja az országos kék túrának, és mindezeken túl a úgy megőrizni, ismétlem, a védett értékeket, hogy azok unokáinknak is szolgáljanak örökségül, mert mi is az elődeinktől kaptuk. A várjátékok, a hagyományőrző napok, a fonók, a szabadházi pálinka napok mind-mind különleges élményt kínálnak az ide látogatónak. Mégis a számos vendégcsalogató programon túl a füzéren élők tenni akarása, településük iránti szeretete, megbecsülése, az itt élők vendégszeretete adja a legnagyobb értékét a zempléni falunak. Thank you.
Kedves nézők, önök az Ismerjük meg egymást című ukrán-magyar-szlovák műsorcsere 26. adását látták. A műsor az Európai Unió támogatásával valósult meg a magyar-szlovák-ukrán-román határon átnyúló együttműködési program keretében. Legközelebb március 31-én, vasárnap jelentkezünk a mai műsor ismétlésével. Ezzel befejeződik az egyéves projekt a Magyarország-Szlovákia-Románia-Ukrajna határon átnyúló együttműködési program. Az egyéves közös munka értékeléséről március 28-án csütörtökön láthattak stúdióbeszélgetést a három televízió képviselőinek részvételével. Az eddig sugárzott valamennyi adást a www.zemplintv.hu, illetve a Tisza 1TV és a TV Zemplin internetes oldalán is megtekinthetik. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!